Ezt nézzétek, hogy mit fogok ezekkel a szkividiket csinálni, ha mondjuk itt lenne egy. Ez, de ilyenkor meg nem jön. Ilyenkor se jön. Na, sziasztok! TV. Nem. Bam! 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 Nem csak ezért jöttem, hanem jöttem még videózni. Itt vagyok. Ezek már legyőzték. Ó, WC! Az kell. Na jó. Tudjátok, hogy ki az a TV Titán? Megint kaptam egy WC-t. Várjál már. Ez itt valami nagy izé, vagy mi ez? Ezekért is kapok WC-t. Ezekért nem tudom miért, de mindegy. Hoj. Ezért nem annyira jó. Ezért nem annyira izé a TV Titán erős, hogy legyőzzön több mint milliárd szkividit. Azt a láda. Open. Jó, jöhet ez. Mondom, jöhet ez. WC invázió. Tudom, valami jobb fegyvert kéne használnom. Mit tudok venni? Csak nem tudom, mi a fegyvereknek a képessége. Csak az a baj, hogy még Kameraman Titán! Na, sziasztok, team! Skibidi Waze. Sziasztok, de így mondjátok, hogy nem tudlak legyőzni. Bam! Le tudlak. Ez nekem easy fight. Nézzük, hogy minden jól van-e. Jó, minden jól van. Hát itt van egy ilyen. Na, ez sima. Ha nem változnák vissza, akkor sima lenne. WC-k is vannak itt. Ne felejtsük el. Event. 100 van. Jó. Itt még van. Vannak WC-k. De vannak WC-k. Ó, azért még egyet repülök. Ennyi volt. Jó volt. De nem. Fénysugár. TV Titán, meg TV-men is hasznos. Nem tudom, én csak valamit meg kisugározom belőled. Mi? Nincs olyan, hogy kisugározom belőled. És aztán elmúlik a parazita. Az élősködő. Bam! Halljatok meg! WC-k. Azt a mennyi WC! Kapok! Attack! Az attack meg mindjárt nem. Na itt! Ez nem tudom megnézni, hogy mennyit sebel. Nem tudom megnézni, hogy... És amíg nem is kapcsoltam be a fényt. De mindegy, ezt hagyjuk. Mennyit sebez ez? Nagyon lassú, el kell mondani. Ennyit? De akkor ez a legjobb fegyver eddig. Ez mennyi? Ez biztos Nova. Nem. Várjál, itt ki vannak írva. Liga Nova. Várjál, ezt használom. Ez ugye, hogy kicsit lő, de azért hasznos. Egyszer volt, hogy csak ne legyél meg fertőzve. Szerencsére itt nincsenek paraziták. Magammal kiabáltam. Ez a videó annyira lett volna. Sajnálom, sziasztok!